次出街睇煙花，第一次啊！你每樣嘢睇好多次，算係實物睇煙花啊！我哋係啊，你又唔知實物睇過未啦？依家算係實物，不過就唔係行到好近，我哋離佢好遠，但係實物嚟唔係熒光幕。Tudják azt, hogy teljesen eznek még 4 évig, 8 évig, 12 évig. Igen, csak akár kikerül kormányra fel tudja oldani. Így. Azt is. Minden. Sőt. Nem. Azt nem tudom, hogy mi az a Péter Sándor sztori. Jó. Tehát azt nem így tudják, nem csak, hogy így tudják feloldani, hanem így tudják feloldani, plusz egyébként büntethetővé. Tehát, hogy így teszik elérhetővé, vagy pedig utána azt mondják, hogy akár annyi lett benne, hogy mi évült el. Tehát elévülhet.如果行前啲，唔俾嗰啲樓阻住，仲靚。即係話唔係咁樣行前啲嘅，而係要過晒嗰啲樓咧，佢嗰個大範圍先靚。即係喺海邊啊，喺維港海邊就好靚。喺佢下邊睇上去仲靚啊！滿天都係嗰啲煙花。所以佢冇睇過 WhatsApp，但係佢睇咗啦，覆咗佢。好犀利！佢哋喺邊睇佢嘢，好犀利！我哋俾樓擋住咗都唔錯。佢最後嗰幕先至犀利，全
個煙花射晒上去。我唔知你有冇咁多容量機，去到佢可能去到8點半或者8點20分，佢8點鐘開始射，好似圍